Tizedik alkalommal változott csatatérré a tatai vár és környéke, több száz hagyományőr táborozott idén is, mind a magyar, mind az oszmán seregek oldalán. A pontos forgatókönyv alapján vívott látványos csaták a 15 éves háború időszakát elevenítik fel, annak tatai vonatkozású eseményeit, köztük Pálffy kapitány furfangos hadicselét, mellyel visszafoglalta a töröktől a tatai várat. A tatai patara ugye tizedik alkalommal kerül megrendezésre. Hát mondhatnánk jó értelemben egy réteg rendezvény, egy réteg fesztivál. Azokat az embereket szeretnénk megszólítani, akik érdeklődnek a történelem iránt, a jó színvonalú, magas színvonalú rendezvény iránt. Már az első pillanattól kezdve nagyon magas követelményeket támasztottunk magunk felé is természetesen, illetve a résztvevők elé is. Már az első időszakban felkértünk olyan múzeumi szakembereket, akik segítették a munkánkat. Dr. Négyesi Lajos hadtörténész végigkísérte a 10 alkalommal a patarát. Az ő szaktanácsai alapján szervezzük magát a programokat. A hagyományőröknél az első pillanattól kezdve csak olyanokat fogadtunk be, akik teljesen autentikus felszereléssel, fegyverzettel, ruházattal rendelkeznek, és hát ezt a magas színvonal természetesen a 10. fesztiválon is tartani szeretnénk. Nagyon sok jelentkező volt a hagyományőr oldalról, és azok közül választottunk ki 400 hagyományőrt, akit itt látunk a május 19-20-21-i rendezvényen. Hirtelen láthatjuk, hogy megjelent a török sereg is. A másik szárnyon. És hát egyelőre ijeszgetnek. Föltűnt a török sereg. Másik oldalon középpen láthatjuk a piros-kék egyenruhába öltözött janicsárokat, azokat a puskás gyalogosokat, akik a török császári udvar zsoldjában álló zsoldos gyalogosok voltak, tehát állandó fizetést kaptak azért, hogy katonáskodjanak. Ők voltak azok a nevezetes katonák, akiket általában a depsírméből, a gyermekadóból, keresztény szülők, keresztény családok sarjaiból állítottak föl. Janicsárnak egyébként csak részben volt feladata az, hogy katona legyen, ugye a háborúkban katonáskodtak, de nagyon sokan közülük aztán utána bekerültek a török közigazgatásba. Janicsárokkal szemben fontos követelmény volt az, hogy ne legyen török rokonságuk. És ugye ezért volt jó az, hogy nem volt rokonságuk, tehát ha a közigazgatásban dolgoztak, akkor nem kedveztek a családjuknak, nem loptak, viszonylag hűek voltak az udvarhoz. Aztán a 17. század végén, amikor már kezdett szétesni a török birodalom, vagy igazából igaz a 18. század, akkor nagyon sokszor bekerülhettek a janicsárok közé török gyerekek is, és ugye ez már a birodalom széthullása, meggyengülése volt. Mint azt mondtam korábban is, a janicsároknak alapvetően az volt a feladata az összecsapások során, hogy a hadsereg centrumát alkották, tehát az ágyuk mellett álltak, a középhadban, a szultán mellett, vagy a vezér mellett, és ők nem mozdultak. Ők voltak, akik utolsó pillanatig kitartottak. A török balszárnyon az esztergomi könnyű gyalogosokat láthatjuk, azabokat, esztergom arszláni, esztergom oroszlányait, ugye a zöld pajzsal és a sárga kézzel. Vezetőjük Szénási Tamás, akik komoly történeti kutatásokat folytattak annak érdekében, hogy hitelesen tudják bemutatni
ezt az esztergomi várban szolgáló könnyű gyalogos csapatot. Rendkívül örömmel tölt el a 10. patarán, hogy itt lehetünk, amit köszönünk mindenkinek, és legfőképpen az, hogy ennyi látogatónk van. Nagyon sokan érdeklődnek, előbb törökök voltak itt, aztán mindenféle nyelven próbálunk helytelni, de nem mindig sikerül. Mi mindent tudnak megmutatni a látogatóknak? Elsősorban Tatánt, a korabeli Tatánt, és az ahhoz kapcsolódó történeteket. Nagyon sok izgalmas történet van, ugye, ami ebből a korban játszódik, amik megmaradtak. Hadd ne mondjam most mindent, de például ma délután, szóval délután 3 órakor Deli Bajazid történetét mutatjuk be, aki egy tatai török vitéz volt, illetve Tatán vágták le egy nagyon híres párbajban, amiről egy írás, egy vers is megmaradt. És ezt Kátai Zoltán művészért fogja a történet végén ugye elénekelni. Szenzációs, nagyon szuper, nagyon jó. Hát mi a viseletünknek, tehát a janicsár viseletnek megfelel, mi egy ék, acél ökölnek hívták valamikor a janicsárokat, utolsó bevetésre várunk mindig, amikor eldöntjük a csatát, ugye ma is így volt, délelőtt, tehát szombat délelőtt, délután pedig a rondellán erősen fogjuk puskázni és lődözni a szerencsétlen keresztényeket. Ez már nem lesz olyan egyértelmű, mint a délelőtti csata. A oszmán hadseregnek ugye a janicsárok voltak a reguláris része, minden egyes janicsár a szultán rabszolgája volt, és ebből kifolyólag ugye rendkívül hűséggel voltak iránt a többiek, mindenféle csatlakozó rabló haramia népek, és katonai erők, azok szerződéses viszonyban álltak a szultánnal, és valamikor minden év november, január között eldőlt, hogy kikkel szerződik, mekkora, hogy következőben mekkora erővel támadja, ugye nem csak Európát támadta, hanem több frontos háborút folytattak az oszmánok nagyon sok esetben, és akkor csatlakoztak, és a szultán ellát, nagyon izgalmas megismerni ennek a kornak ezt a történeti részét, hogy ellátta a szultán a seregeket élelemmel, fizetséget akkor kaptak, hogyha megfelelő hadjáratok alakultak ki, megfelelő győzelmekkel, és akkor elindultak a seregek mondjuk Isztambul vagy Bai, Belgrád, tehát Nándorfehérvár magasságaig ugye volt az oszmán, és elindultak északra, Európába. És itt naponta 25 kilométert kellett gyalogolniuk, 25-26 kilométert, ez rendkívüli előfeszítés volt, hiszen a fegyverzet, az ellátás, a sátor, minden a hátukon volt. Nagyon emberpróbáló dolog volt, körülbelül így röviden, de ezt másfél óráig, vagy több óráig lehetne mondani. Szerencsénk volt Allah kegyelméből, és a próféta szavait teljes mértékben figyelembe véve portyáztunk a környéken, és beleütköztünk egy keresztény csapatba. Pálfi generális vezette őket, nagy hírű vitéz, de csapataink, Allah legyen hozzájuk kegyes mindörökké, sikeresen győzelmet arattak. Rengeteg keresztény vitéz maradt a harcmezőn, sajnáltam őket, vitézül küzdöttek, de sikeres csatát vívtunk, úgyhogy a muszlimok újra hatalmas diadalt arattak. Büszke vagyok a legényekre, mert olyan ütközetet vállaltak a vitézeim, ami új volt nekik. A közelmúltban és távolabbi időpontokat is, hogy megnézzük, melyik patarán milyen csatákat vívtak a harcosok, ez egyedi volt, tehát ilyen jellegű összcsapást nem vívtak még, de ahhoz képest zseniálisan brillíroztak, úgyhogy büszke vagyok rájuk. Minden csatát megnyerünk, ha kiállnak velünk nyílt színen, akkor brillírozunk, lesöpörjük őket a hadszíntéről, a várat pedig nem adjuk föl. Ha mégis föladnánk a várat, mert volt már rá precedens, akkor az Allah akarata inshallah, akkor elfogadjuk döntését, és akkor így lesz. A török oldalon 8-10 csapat legényei voltak a hadszíntéren, és egy-két kisebb töredéke, csapatoknak töredékei még besegítettek és részt vettek az ütközetben, úgyhogy jó sokan voltunk. Személy szerint a 7. éve. 7. éve vagyok a patarán. Több csapatban is, tehát a tatai csapatok mindegyikében benne voltunk, hiszen egy nagy csapat a tatai hagyományőrző közösség, és most így a sajátunkkal, a szejmenekkel vagyunk így már 4 éve ebben a fölállásban, és ugyanúgy a tatai patarán, mint ahogy előtte is minden évben részt veszünk. A táborokban egyébként a magyar és a külföldi zsoldos katonaság között azért nem volt az a nagy egyetértés. Úgy. Egyrészt volt egy bizonyos fokú vallási ellentét is közöttük, hogy az előbb végighallgattuk itt a protestantizmusról való megemlékezést. A hajdok jelentős része az protestáns volt. Hogy utaljak a középiskolás vagy iskolás történelmi élményekre, hogy a bocskai szabadságharc eredetileg ugye azért tör ki, mert a császár próbálja visszaszorítani a protestáns vallást, és ugye a hajduk azok a protestantizmus védelmében fognak fegyvert.
Nem véletlen az, hogy Bocskai István szobra ott áll Genfben a reformáció emlékművén. Tehát volt egyfajta vallási ellentét a magyar hajduk és a külföldi zsoldosok között. Nyelvi problémák is voltak közöttük. A hajduk nagyon szerették a bort, időnként lerészegettek a táborba, akkor elkaptak egy-egy nyugati zsoldost, megsütögették a talpát, meg elszórakoztak vele. Aztán állítólag a nyugatiak meg azzal szórakoztak, hogy lekapták a hajduk fejéről a sapkát, és akkor belefújták az orrukat, utána földhöz csapták. Tehát ment egymásnak a szivatása, a szórakozás egymással. Ettől függetlenül a harcban próbáltak együttműködni. Csak ott meg az volt a probléma, mint ahogy mondottam, hogy a felszerelés az nagyon sokszor, főleg a végvári katonáknál és a hajduknál, a zsákmányolt anyagból állt, tehát úgy néztek ki, mint a törökök. Nagyon hasonlítottak a törökre. Most egy vallon, vagy egy német alföldi, vagy egy német zsoldosnál, vagy egy olasz zsoldosnál, az, hogy egy török ruhás ember az magyarul beszél neki, vagy törökül, az nagyjából egyre ment. Tehát sokszor keveredést okozott az összecsapások során. Ezért a hajdukat elsősorban portyázó szolgálatra, felderítésre alkalmazták, kiküldték őket ilyen lesvető vállalkozásokra, hogy foglyokat szerezzenek az ellenségtől. Ugye az ostromoknál a műszaki munkát végezték, de egy klasszikusan várostromoknál, rohamra elsősorban a nyugati zsoldosokat alkalmazták, hogyha volt belőlük elég. Ugye mi fontos egy hajdunál? Fontos az, hogy rendelkezzen megfelelő szabjával, sokaknál láthatunk pisztolyokat, ezek valószínűleg inkább zsákmányolt holmik lehetnek, több zászlajuk is van, hiszen több ilyen szabad kompánia kóborolt az országba, akiket időnként ugye zsoldba fogadtak. Ellenben a császári oldalon a hajdukból, itt a 15 éves háború vége felé szerveztek önálló gyalogos és lovas ezredet is, amelynek a tagjai ugye az Álmosdi csatában Bocskai oldalára állnak. A Dampier ezred volt ez, igen. Ott körülbelül 2500 lovas hajdu szolgált, akik ugye Bocskai hívására a zászlójjal állnak, és ugye 1604-ben így marad Petsz ezredesnek a felvonuló csapata biztosítás nélkül. Na visszatérve Mustára, igen, hát Pálfi kapitány éppen panaszkodik amiatt, hogy nehéz a hajdukkal bírni, hiszen alkudnak azon, hogy minél több zsoldot kapjanak. Mindenesetre az ő zsoldjuk nem érte el a nyugati katonáknak a zsoldját. Mi egy korabeli 16. századi táborrekonstrukcióval jöttünk el. Viselet és táborrekonstrukciót tudunk megmutatni az érdeklődő közönségnek. Mi fő profilunk az a 15 éves háború időszak, 1591 és 1606 közötti időszakot tudjuk teljes egészében megmutatni. Ugye tudni kell, hogy a mi központunk Sárváron van, és Sárvárnak volt egy nagyon jó nemesi családja, mégpedig a Nádasdiak, és talán az egyik, ha nem a legfontosabb személyiségének az emlékét őrizzük, mégpedig II. Nádasdi Ferencnek, a Fekete Bégnek a hagyományait őrizzük, hiszen az ő időszakában Nádasdi Tamás országbíró után a Nádasdi vár, a Sárvári vár a ma is látható formáját maximálisan elnyerte. Egyrészt. Másrészt igazából a Fekete Bég, ő a 15 éves háborúnak az egyik kulcsfigurája volt, kulcsszereplője volt Pálfi Miklós mellett és a nyugati hadvezérek mellett, hiszen dunántúli főkapitányi tisztséget is viselte, ami azt jelentette, hogy a Magyarországon szolgáló magyarországi hadaknak a fő parancsnoka, hadparancsnoka volt. Na most Fekete Bég, sűrű fekete hajáról nevezték, illetve a Bég elnevezést azt a törökök adták neki, hiszen minden egyes magyar főurat az ő titulusuk szerint Bégnek nevezték. Az élmények azok az elsődlegesek, illetve azt mondhatom, hogy mindegyikünk szereti a történelmet. Tehát maximálisan érdeklődünk ez iránt a korszak iránt, és hát azért nagyon sok energiát és nagyon sok időt fektetünk abba, hogy a közönség is ezt tudja élvezni, maximálisan tudja élvezni. Egy picit azt mondanám, hogy szórakoztatunk, és talán ha ezt egy kicsit tovább ragozom, akkor szórakoztatva tanítunk.
hiszen ma már az interaktivitásnak a 21. században nagyon nagy jelentősége van, és éppen ezért mi is arra törekszünk, hogy megmutassuk ezt a korszakot. Most a történelem könyvek lapjairól is lehet egyfajta tudást és egyfajta ismeretet szerezni erről a korszakról, de talán a nézők, a közönség szempontjából jobban berögződik, jobban megismerheti ezt a korszakot, hogyha megmutatják nekik, kézbe adják, illetve kipróbálhatják, és látják is a csatarekonstrukciók során. Úgyhogy nekünk ez az elsődleges maximális célunk, hogy ezt a maga teljességében ezt a korszakot mindenképpen a közönség elé tárjuk. Főállást elfoglalni! Figyelem, fegyvert tölts! Kész! Puskát az pofádhoz! Nyisd a serpenyőt! Adj tüzet! Fegyvert tisztíts! Rosszat nem szeretnék mondani, mert igazából akkor az egész hagyományőrző társadalomra mondanék rosszat. Nem is célom, de az a helyzet, hogy nagyon-nagyon szűk réteg az, amelyik érdeklődik. Viszont az a szűk réteg, az egy nagyon hálás réteg, én úgy veszem észre. Tehát aki hagyományőrzővé válik, az lényegében egy életre elköteleződik ez iránt. Mondhatjuk, hogy szakma iránt. Hát ez hobbi. Igazából ez egy nagyon jó hobbi. Valaki bélyeget gyűjt, valaki vasútmodellkedik. Hát mi hagyományőrzők vagyunk, viseletrekonstrukciót, csatarekonstrukciót, életmód bemutatót tartunk, de sajnos nagyon nehezen tudjuk fölvenni a versenyt a mai interaktív világgal, tehát a számítástechnika világába. Nagyon nehéz olyan pluszt mutatni a mai fiataloknak, hogy elköteleződjenek. Nem azt mondom, hogy nincsen, csak nagyon meg kell találni. És hogyha rátaláltunk, akkor mindegy hímes tojásra nagyon vigyázunk ám az ilyen csapattagra. Hál' Istennek azért van utánpótlás, hiszen volt egy időszak, amikor a mi csapatunk egy kicsit olyan nehéz helyzetbe került. Tehát nagyon nehezen találta meg a helyét, és nagyon nehezen tudta magát felépíteni. Hát most már lekopogjam, az idei patarát látva azért kinőttük magunkat. Tehát a gyermekbetegségeken túl vagyunk, jöttek is új csapattagok, úgyhogy most már a bandérium tényleg létszámában és viseletében is tényleg elérte azt a pontot, hogy mindenki szinte a helyén van. Úgyhogy innentől kezdve talán azt mondanám, hogy könnyebben meg tudjuk szólítani a fiatalokat, és talán könnyebben tudnak kedvet kapni ahhoz, hogy még nagyobb számba lépjenek be hozzánk. Köszönöm szépen!
Páfi kapitány, azt kell mondjam, hogy a nyugati zsoldosokkal meg vagyok elégedve, hiszen ők voltak azok, akik a csata nagy részén a terhet a hátukon vitték, és hát ahogy a nézők is látták, a csatában sajnos ők vesztették a legtöbb emberüket, úgyhogy a nyugati zsoldosokkal meg vagyok elégedve. Szapolyai mintájára a magyar hajdu csapatok azok lekésték a csatát, ugye Mohács óta ez egy magyar betegség, hogy a magyar hajduk lekésik a csatákat. Itt is lekésték a magyar hajduk a csatát, és a törökök annyira fel voltak készülve, hogy a meglehetősen szerény létszámú hajdu csapatainkat két sortűzzel elsöpörték, mindettől függetlenül természetesen velük is meg vagyok elégedve, hiszen helytálltak ők is. És azt gondolom, talán nem veszik tiszteletlenségnek a muzulmán csapatvezérek, ha azt mondom, hogy szerintem ővelük is meg lehetek elégedve, hiszen kiválóan harcoltak, és ez nagyon fontos, és a vesztett csata végén, a számunkra vesztett csata végén nagy lelki nagyságról téve tanúságot a megmaradt keresztény csapatokat elengedték útjukra. Azt hiszem, mindennel meg lehetek elégedve, hogy Ferenc József mondta, mindent meggondoltam és mindent megfontoltam. Itt mindenképpen előjáróban annyit el kell mondanom, hogy elsősorban az a tisztelet, ami az elődöm iránt megvan bennem, az elsősorban azt jelenti, hogy elsőként talán meg is ijedtem a feladattól, hiszen Juhász István elődöm, aki sajnos tavaly ősz óta nem lehet velünk. Juhász István egy kiváló ember és egy kiváló hagyományőr volt. És az ő szerepébe, azt gondolom mondhatom így, hiszen ő nagyon sokáig vitte ezt a szerepet, az ő szerepébe belelépni, az ijesztő, az rossz szó. Inkább az, hogy nagyon nagy felelősség. Minden szinten, mind emberileg, ő feléje, mind szakmailag. Amikor megtiszteltek a tataiak és a szervezők azzal, hogy ezt a szerepet nekem szánták, akkor a második, ami eszembe jutott, hogy micsoda hatalmas munka lesz ez. Hiszen, ahogy a nézők is látták itt a csatában, nem volt egyszerű mutatvány. Azt gondolom, nem az én részem, hanem inkább azoknak a hagyományőröknek a munkája, akik itt csépelték egymást, ha szabad így kifejeznem. És ebben a szerepben igazából talán ez, hogy az a felelősség, hogy ennyi embert megpróbálni úgy, a segítségüket igénybe venni, hiszen az ő segítségük nélkül ez nem jöhetett volna létre. Az ő segítségüket igénybe venni, ez hatalmas felelősség. Úgy kell bánni az emberekkel. A lojalitás az mindig lefele is kell, hogy menjen, és akkor várható el felfelé. És nagyon-nagyon sok segítséget kaptam én ezektől a fiúktól. Úgyhogy ezzel a nagyon nagy segítséggel megkönnyítették az én dolgomat, és így talán ez a nagy felelősség egy kicsit csökkent, ha szabad így mondanom. Isten nevelt kérlek az ifjú urakat, hogy követhessék mind ő vitéz atyokat, kiknek még felnőnek ő tutorságokat. Battyányi Sturzónak adom oltalmokat. 1604-ben írám ez néhány szókat. Vannak jelös dolgok írva krónikába, kik pogán miatt történtek ez országba. De hasonlót ehhez nem lelök írásba, azért méltó írnom az derék krónikába. Ez lőn magyar népnek jelös veszedelme, az teröknek es egyenlő veszedelme. Jól lehet, szám szerint ott több magyar vesze, de főnép terekben nagy sokkal ott több vesze. Ó, ti balgatagok, ajduk, kik ti vattok, ezt tökbe vegyétök, mit most néktök mondok. Szívvel, könnyőségvel jó vitézök vattok, de hadakozásban igen bolondok vattok. Rendtartás jó, nincsen hadakozástokba, hitötök semmi nincs az Krisztus Jézusba. Vagyon reménységtök csak fajtalanságba, az rút részökségben, az kevél bujaságba. Thank you.
hadi eseményeken kívül természetesen nagyon-nagyon sok program lesz. Talán, ha nem is időrendi sorrendben mondanám, szeretnék néhányat kiemelni. Például Magyar Falu. Idén az élet lesz a témája a Magyar Falunak. A búza ültetésétől a kenyérsütésig bemutatjuk minden fázisát. Egy ilyen kézműves foglalkozások lesznek a Magyar Faluban. A keresztelőt, egy korabeli keresztelőt fogunk bemutatni a tábori lelkész közreműködésével. A Magyar Faluban különböző korabeli mesterségeket mutatunk be, fognak látni kovácsot, meg még rengeteg korabeli mesterséget. Lehet olyan állat, kis állat simogatót találni, ami nagyon érdekes, mert itt a városi gyerekek nagyon keveset látnak ilyenből. Az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. A mindenható Isten Jézus Krisztus Urunk Atya, aki téged vízzel és Szentlélekkel újonnan szült és megbocsátott a bűneidet, erősítsen meg téged az örök életre. Amen. Ágostai hitvallású evangélikus püspökünk Szárai Mihály énekét, amely így kezdődik, mely igen jó az Istent dicsérni. Magasra és köszöntsék őket Isten egyházát! Nőj magasra, Dénes! Nőj magasra, Zsuzsi! Az első tatai patara uta emléktábla díszíti a törökkori átjárót. A hagyományok szerint a fesztivál alatt a kapitány és a vitézek hőstettéről koszorúzással is megemlékeznek, ahol a hagyományőr csapatok képviselői mellett a Magyar Honvédség és a 25. Klapka György lövészdandár is tiszteletét teszi. Én úgy gondolom, hogy a Magyar Honvédség általában is az egyik leginkább hagyománytisztelő közösség Magyarország népében, és természetesen elszakíthatatlan Magyarország népétől. A hagyománytiszteletünk abból fakad, hogy a hadsereg gyakorlata, a hadsereg eredményes tevékenysége azoknak a tanulságoknak a megszívelésén alapul, amelyeket a múlt nyújt felénk, amelyeket a múltból merítünk. Én úgy gondolom, hogy a hagyománytisztelet mellett, az értékek tisztelete mellett a tapasztalatok és a tanulságok azok, amelyek egyformán fontosak a katonák részére, és ennek köszönhető az, hogy a leginkább hagyománytisztelőek valószínűleg mindenütt a hadseregek, de a Magyar Honvédség különösen. Olyan katonai hősiességeknek a szintere volt ez a város 1597-ben, amikor Pálffy Miklós katonái berobbantották a várkaput és visszafoglalták a várat, amelyre emlékezni kell. És nagyon sok későbbi esemény van a 17. századról, amit talán az itt lévők nem is tudnak, amit megint tudni kellene. Egy nemzet csak akkor lehet erős, és egy város csak akkor lehet erős, hogyha tisztában van a hagyományaival, becsüli a múltját, és azt gondozza. Az, hogy minden helyzetben helytállunk. Nem, hogyha nehézség van, akkor nem futunk el. Azzal szembenézünk, és hogyha kell, hála az Istennek a 21. században ilyen dolgok azért ritkán fordulnak elő, az életünket is. Egy bizonyos célér, egy bizonyos ügyér, a magyar becsületért feláldozzuk. Ezt tették
nagyapáink, dédapáink az első világháborúba, apáink a második világháborúba, és sok magyar fiatal 1956-ban Budapest utcáin. A patara és a kor hangulatához kapcsolódva idén negyedik alkalommal egészült ki a fesztivál programja a Nemzetközi Néptánc Találkozóval, melynek résztvevői a kastély udvarában felállított színpadon járták a táncot. Ez már a negyedik sarkantyú peng szoknyalebben néptáncfesztivál itt a patara keretein belül, és a mai délelőttön a mi saját csoportjainkat, a Pötörker Népművészeti Egyesület kicsitől a nagyik terjedő korosztályainak felvonultatása történik, délután pedig jönnek a megyéből érkező együttesek, illetve nemzetközi fellépők is lesznek. Természetesen mindenki itt van, gyakorlatilag ez egy évzáró műsorunk, bemutatkozik mindenki az egész évben megszerzett tudásával, új táncokkal, és fellépnek a népi énekeseink, a hangszereseink, hegedűsök, citerások, furuljások, dudások, úgyhogy igazából ez egy seregszemléje ennek a tanévnek, a munkájának. Én azt gondolom, hogy minden eddiginél gazdagabb volt ez a tanév, hiszen ez félig a jubileumi, 30. jubileumi esztendőnknek a keretén belül történt. Minden csoport gyönyörű koreográfiával gazdagodott, és ezt a fesztiválokon, amire ellátogattunk, illetve még a következő hetekben ellátogatunk, számot is adunk róla, és hát eddig nagyon szép eredmények születtek a múlt heti országos Forgorozsa Fesztiválon is, és Litérre, illetve Devecserbe megyünk még a következő hetekben. Három gyermekünk van, mint a három gyermek óvodáskorától táncol. Igazából a Böbe foglalkozott velük már az óvodában, aztán ahogy iskolába kerültek, jöttek Tatára, egyébként baljak vagyunk, és jöttek Tatára Pötörkébe, és mindenki itt táncol. A feleségemnek is, nekem is van kötődésünk a zenéhez, tánchoz, és picit tudatosan is választottuk azt, hogy a gyerekek foglalkozzanak tánccal már kiskoruktól kezdve. Ebben a segítség volt az, hogy nemzetiségi óvodába és nemzetiségi általános iskolába járnak, ahol egy héten többször van az iskola keretein, meg az óvoda keretein belül is táncoktatás, és a gyerekek már ott is szerepeltek. Aztán megjött a kedvük, és onnantól egyenes út vezetett a Pötörkébe, Tatára. Hely, jó törökök! Hát hogyan jöttek ti a hídra a szekérrel, ha a kaput meg nem nyitjuk? Mi végre teszed ezt, mikor engedélyt sem adtam rá, de mi csak nem is kérdeztél? Oktalan szolgák, ezzel az ormótlan tákolmánnyal egészen elálljátok a kiárást. Micsoda hosszú szekér ez, hogy még csapóiat sem tudnánk tőle leengedni? Megtiltom, hogy ide állítsátok. Jó uram, két szekerünket egymáshoz kötöttük, hogy mozdítani is alig bírjuk. De még így is félünk tőle, hogy bitang hajdúk törnek ránk, és orvul eltolják a kocsit az éléssel. Fejünkkel felelünk érte, hát légy belátó, jó uram, és fogadd el, hogy itt a hídon nagyobb biztonságban tudjuk. Nem leszek hálátlan, meglásd!
Miközben Rácz Illés vitézem így lefoglalta az őrség figyelmét, Bernstein kapitány a szekér és létrák segítségével a patarát a vár kapujára erősítette, és meggyújtotta a kanócot. Ha nem, erre már a törökök is sivalkodni kezdtek, de nem sokáig tehették, mert a patara hatalmas mendörgéssel szétszagadta a kaput és a csapóhidat. Az egyik kapuszárnyat egészen a belső vár árkáig vetette. A históriákból jól ismert történet szerint a seregek küzdelmének csúcspontja és a magyar siker kulcsa a még új harci eszköz a petárda furfangos bevetése volt. A várkaput berobbantva, a közönség nagy örömére ismét magyar kézre került a tatai vár. A frissen birtokunkba került várban elsőként a kapukat és a hidat tetettem rendbe, azután Pec ezredes két zászlónyi gyalogságát rendeltem őrségül, 300 magyarral és 25 huszárral megerősítve. Pogrányi Benedek hajdukapitány útnak indult Komáromba, ahonnan mesterembereket és 30 szekér élelmet hozott. A sikeres támadásban résztvevő magyar katonaságnak a magam pénzéből kifizettem elmaradt zsoldját, hogy nagyobb kedvel maradjanak meg szolgálatomban. Tisztelt közönségünk, az imént látott sikeres várfoglalás 1597-ben csak egy nagyobb sikernek a nyitánya volt, ugyanis a következő évben 1598-ban Pálffy Miklós kapitánynak sikerült Schwarzenberger elfoglalni Győr várát is. Erről hallgassunk meg most egy históriás éneket, de a tapsot is köszönjük, és még utána is kérünk belőle. Köszönjük szépen, hallgassuk meg akkor majd az éneket Kátai Zoltán előadásában. Epinécia az tekintetes és nagyságos vitézlő két főuraknak, Pálffy Miklósnak és Schwarzenburgnak jeles diadalmakról. Nagy győzedelemről, nagy győr vételéről mostan én emlékezem. Jó Pálffy Miklósnak, híres Schwarzenburgnak diadalmit jelentem. Nagy serénységeket és eszességeket szép példákban éneklem. Gonosz sárkányoktól, dühös pogányoktól nagy győr is őriztetét. Iszonyú ágyúkkal, sok éles szabjákkal kapuk oltalmaztaték. Ország erejével, nagy tábori néppel eléje sem mehetnek. De nagy serénységtől és eszes elmétől hirtelen meggyőzeték. Csak kisded seregtől, jeles vitézektől török földre ontaték. Kinek igaz híre, közinkben, hogy ére, sokan el nem hihették. Török császár hallá, szakállát rándítá, mím csak elálmélkodék. Az Pálffy Miklóstól és jó Schwarzenburgtól magában elírtózték. Vagy légi magyarok, vagy szárnyos angyalok, kik mond ezt cselekedték. Te azért zászlódat, szép diadalmadat az égre fel emeljed. Két fő úrnak nevét
és nyertes címerét arannyal megjegyezzed. Te nagy örömödre és tisztességedre örökre azt viseljed. Földre írattassék, gyászzal borítassék, Kardec Herostratussal. Rólok emlékezzél, és csak keseredjél szívednek fájdalmával. De Pálfi Miklósnak és jó Schwarzenburgnak hírek éljen áldással. De Pálfi Miklósnak és jó Schwarzenburgnak hírek éljen áldással.